Sok szeretettel köszöntök mindenkit a fóliasátramból, amit, ahogy az látható, kiürítettem. Már nincsenek növények, teljesen üresek az ágyások. Pontosabban hát azért vannak, mert ahogy az látható, ugye itt voltak a paprikák, amiket eltávolítottam, de a gyökerét nem szedtem ki a földből, nem szoktam. Ezért most, ahogy meglocsoltam, újra is meg is indultak, de majd ezeket letöröm és hagyom a gyökereket a földben elkorhadni. És épp ez lenne ennek az őszi tennivaló videónak az egyik fő témája. Jó, hogy megbújnak itt ezek különböző olyan elültetett növények, salátafélék, amik majd tavasszal az első salátát szolgáltatják nekem a fóliasátorból. Szóval épp a saláták miatt egyébként sörcsapdákat helyeztem ki. Ugye az üres, de például ez fogott kettőt, meg ez is fogott kettőt. Itt benne a fóliában nagyon jó a sörcsapda, mert ha esik is az eső, akkor sincs probléma, nem telik meg vízzel. No, szóval visszatérve, ugye a növények gyökereit, ahogy az látható, nem szoktam kiszedni a földből. Itt a fóliába, ezekbe az ágyásokba nem szoktam kapálni, sem ásni, ebbe a fóliába érintetlen a föld. Hosszú-hosszú évek óta lényegében folyamatosan hozom be a szerves anyagot. Látjuk, még látható, hogy fűnyesedékkel szoktam mulcsolni a földet. Rengeteg komposztot terítek szét, és ágaprítékot is hozok be, és lényegében ez szolgáltatja a trágyát, ide más trágya nem is kerül be. Na most éppen emiatt nagyon sokan nem gondolnak be valamibe, hogyha folyamatosan szerves anyagot juttatok egy földbe, az egy nagyon jó dolog. Az feljavítja a földet, eszméletlen jó. De van egy óriási hátránya is, mégpedig az, hogy a földnek megváltozik a pH értéke. Úgy, ahogy ez általában a fólia földjével is megtörténik. Hogyha nem kap szerves anyagot, akkor azért, ha meg nagyon sok szerves anyagot kap, akkor azért. És ilyenkor ősszel érdemes egy pofon egyszerű mérést elvégezni, amihez hát lehetőleg desztillált víz kellene, de ha nincs, akkor én kihasználtam, hogy esik az eső, akkor sima esővíz is megfelelő. Egyszerűen egy pohárba egy kis esővízet fogok. Lehet, hogy ez az esővíz enyhén savas, de mi nem akarunk laboratóriumi pontosságot, mi csak nagyjából akarjuk látni, hogy mi a helyzet a kerti földdel, és egy nagyon gyors mérést el kell végezni, és ennek függvényében el lehet dönteni, hogy megbolygatjuk a földet, viszünk-e bele külső anyagot, tehát szükség van-e arra, hogy a pH-t lejjebb vagy feljebb vigyük, vagy nincs. És ez egy egyszerű pH mérés lesz. Ugye látható, hogy 1:1 arányban, tehát 1 rész víz, 1 rész talaj, egy pohárban, hát ezelőtt jó fél órával elkészítettem egy keveréket, és ezt egyszerűen egy pH mérő papírra megvizsgálom. Ahogy azt említettem, itt messze nem lesz laboratóriumi pontosságunk, de nekünk nem is kell, hiszen ez egy kiskerti fólia. Itt nincs szükség arra, hogy ilyen iszonyat pontosan belőjük a pH-t, nekünk egy nagyjából kellene belőni a pH-t egy fóliába, egy házi kiskerti fóliába, és ez azt jelenti, hogy szerintem az optimális pH az körülbelül a 6,5-ös. Tehát 7-es, 6,5-ös, vagy 6 és 7 közötti. Abba általában szinte bármilyen növényt, ha beleültetünk, jól fogja érezni magát. És akkor most, hogy belemártottam ezt a pH mérő papírcsíkot, kicsit ránagyítok, ami így néz ki.
A színe alapján meg tudjuk ítélni, hogy mennyire állunk távol attól, amit szeretnénk. Hát a szín alapján én ezt a 6-os és a 7-es közé tenném. Inkább talán a 7-eshez áll közelebb, mint a 6-oshoz. Ez azt jelenti, hogy a pH-nk egyenlőre rendben van a fóliába, és ezt megpróbáljuk megtartani. Tehát egyenlőre a bevitt növényi anyagok nem lettek túlzásba véve, nincs túl sok belőle, nem szükséges messzeznünk a talajt, hiszen ha túl sok a növény, akkor a pH savasodik, azt mész bevitellel tudnánk visszavenni, ehhez szoktam én dolomitport használni. Jelen esetben erre nincs szükség, ezért aztán felhasználhatom azt a csodálatos alapanyagot, amit a tegnap a kertben elkészítettem. Hozom és mutatom. 3-4 nappal ezelőtt, amikor a paprikákat kiszedtem, most letörtem róla a leveleket is, akkor salátákat vetettem. Ez látható is, hogy már kibújtak. Ott az első, egy araszra tőle itt a második, egy araszra tőle itt a harmadik, araszra tőle itt a negyedik, araszra tőle ott az 5., és így tovább. És ezeknek a kis salátáknak most érdemes megtartani a nedvességet, és egy kicsit melegíteni őket. És erre a legjobb alapanyag az, amit az első részében mutattam az őszi kerti munkáknak. Ez a mulcs, amit jelen esetben a szeder metszése után a gépemmel készítettem. Miért tökéletes ez a mulcsanyag? Azért, mert van benne olyan rész, ami már barna, tehát fás, és van benne olyan rész, ami még zöld. Ha ez nedves, és nedves, mert most szándékosan kitettem az esőre, hogy esett az eső, akkor ez nagyon-nagyon hamar komposztálódásnak indul. És a komposztálódás akkor ideális, ha nem a földtől von el nitrogént, vagy a földtől von el szenet, hanem minden benne van a komposztanyagban, amivel komposztálunk. Tehát ezzel lehet a legjobban feljavítani a fóliánk talaját, anélkül, hogy a pH-t negatív vagy pozitív irányba eltoljuk. És ezt az anyagot szoktam én is felhasználni arra, hogy a növényeimet bemulcsoljam, és lényegében a fóliában ezt szoktam szétteríteni. Türelmesen csinálom, nem kell nagyon vastagan, és arra ügyelek, hogy a vetett salátáimat szabadon hagyjam, tehát közvetlen közelükbe ne tegyek, viszont körbeveszem őket ezzel a mulccsal, és ezáltal gyönyörű szép salátáim lesznek, amint ezek a kis apróságok meg fognak nőni. Ráadásul komposztálódásnak indulva ez az anyag meleget is fog biztosítani nekik itt a fóliába, tehát ha folyamatosan öntözök és nedvesen tartom, szinte már tavaszra ez az anyag le fog bomlani, iszonyatos mennyiségű tápanyagot adva a fóliámnak. Sokan azt hiszik, hogy csak a trágya a jó, pedig nem, hiszen a növényeknek azokra az anyagokra van szüksége, ami lényegében más növényekben is benne van. És ugye komposztálódás után pont ezeket az anyagokat fogjuk megkapni a talajunkba, ami ugye más növényekben benne volt, és ezt osszuk szét azoknak a növényeknek, amiket most szeretnénk termeszteni. De mindenképpen érdemes néha-néha azért a pH-t, ha nem is laboratóriumi minőségben, de megvizsgálni, hogy nehogy nagyon elvigyük egy irányba, mert akkor utána a kertünk talaja csak romlik. Mulcsolás után nagyjából az lesz, hogy minden kicsi növény ugye szabadon marad, amit vetettünk, és a többit ezzel a mulccsal takarom. Kezdő kertészek hibája, hogy megpróbálják nagyon szépre, nagyon simára, nagyon tisztára varázsolni az ágyásokat. Igen, ez egy hiba. Ahol ennyire minden fűszálat kihúzgálunk, és az ilyen kis botot is elvesszük, mert nem jó a dizájnnak, hát kell hozzá néhány év, hogy rájöjjünk, hogy ez egy óriási hiba, akkor jó a kert, ha sok benne a szerves anyag. Hát ennyit akartam mára megmutatni, én most befejezem a fóliám karbantartását, kívánok egy kellemes napot, viszontlátásra!